Alaplapok. Egyszerű funkciót látnak el, mégis rengeteg különböző változat érhető el belőlük. Az Intel 12. generációs platformjának megjelenésével pedig a korábbinál is nagyobb fragmentálás vehető észre a különböző megoldások között. Ebben a videóban az ASRock felső kategóriás alaplapjainak belépő szintű változatát, a Z690 PG Velocitát vizsgáljuk meg. Az új LG elfoglalattal felszerelt alaplap 8 rétegű PCB-vel rendelkezik, ami kifejezetten hasznos tud lenni a VRM hűtése és a DDR5 memóriamodulok túlhajtása tekintetében. A processzor tápellátásáért két 8 pines tápcsatlakozó felel, ezzel akár 700 wattos tápellátás biztosítva. A processzor feszültségellátásáért egy 16+1+2 fázisú VRM felel, 60 amperes intelligens Intersil Dr. MOS megoldásokkal. Ennek irányítását egy 20 fázisú Renaissance PWM vezérlő látja el. Az alaplap 6400 MHz-es memóriamodulokkal lett hitelesítve, azonban a 8 rétegű PCB-nek köszönhetően nagy valószínűséggel ettől gyorsabb DDR5 modulokat is képes lesz kezelni. A foglalat alatt egy 5., két 4., valamint egy 3. generációs PCI X4 M2 bővítőhely található az NVMe és a SATA SSD-k támogatásához. A teljes hosszúságú Gen 5 X16 sím mellett pedig helyet kapott egy Gen X4, egy Gen 3 X2, valamint két Gen 3 X1 sín is. Egyéb csatlakozások tekintetében 3 ARGB, egy RGB, egy USB 2.0, 8 ventilátor, két előlapi USB 3.0, egy USB 3.1, valamint 6 SATA csatlakozó található a merevlemezek és SSD-k támogatása érdekében. Az alaplapon egy bekapcsoló, egy reset, egy CMOS Clear, valamint egy Dr. Debug Post visszajelző panel is helyet kapott, amelyek segítségével nyomon követhetjük a boot állapotát. Mindemellett egy TPM modul csatlakozó is található BIOS chip mellett, amelyre túlzottan nagy szükségünk nincsen, ugyanis a processzorokban már integrálva lett a TPM támogatás. Az audioért a népszerű Realtek AAC1220-as chip felel, amely mellett Nichicon kondenzátorok kaptak helyet a jobb hangminőség biztosítása érdekében. A hangkártya PCB-ek külön el lett szigetelve, a jack csatlakozók pedig valamilyen oknál fogva RGB világítást kaptak. Jöjjön az alaplap egyik legnagyobb erőssége, az I/O panel, ami az egyik legfelszereltebb az összes Z690 alaplap között. A DisplayPort 1.4 és a HDMI 2.1 kimenet mellett 6 USB 3.0, egy USB 3.1 Gen 2 Type-A és egy Type-C, valamint két USB 2.0 port is helyet kapott. A fő 2,5 gigabit-es LAN port a Killer E3100 vezérlőjét használja, még a másodlagos gigabites csatlakozásért a már jól bejáratott Intel i2-19V megoldás felel. Legalul pedig két Wi-Fi antenna rögzítő és egy BIOS flashback gomb köszön vissza az alaplap oldaláról. A Wi-Fi hálózatét egy Killer AX1675 Wi-Fi 6 kártya felel, amely támogatja a 6 GHz-es frekvenciát is, valamint egyszerűen konfigurálható a Killer illesztő programmal. A dobozban egy útmutató, egy Wi-Fi antenna, egy egyedi, jelenleg is szabadalmi eljárás alatt lévő VGA tartó, egy 30 mm-es ventilátor, valamint egy USB 2.0 bővítőkártya is érkezik. Előjáróban ennyit tudunk elmondani az alaplapról, hamarosan pedig jövünk egy build videóval, ahol alaposabban is ki fogjuk próbálni az Intel 12. generációs platformját. Ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Én Balázs voltam, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!